Jó estét kívánok, kedves nézőink! Önök a Kiskörös Televízió híradóját látják 2022. július 28-án csütörtökön pontban 19 órakor. Nézzük mai legfontosabb híreinket! Parkolási gondok vannak a városközpontban. Elkezdődött a jegyértékesítés a Marica grófnőre. Először szervezik meg az augusztusi borzsongást Erdőtelken. Közel 1000 parkoló van kialakítva a városközpontban, mégis parkolási gondokkal küzdenek Kiskörös lakói. Amennyiben ez a helyzet többszöri felszólítás ellenére sem javul, a városvezetés bevezetné, hogy a Petőfi tér teljes területén maximum 2 óra időintervallumban parkolhasson bárki ingyenesen, a további időszakban pedig díjkötelessé tennék a parkolást. Kiskörösváros önkormányzata évek óta küzd a városközpont területén a parkolással kapcsolatos problémákkal, annak ellenére, hogy a Bajcsi-Zsilinszky úttól a postáig 980 parkoló van kialakítva a városban. Az a gondunk, hogy ahova megyünk, ott az ajtóba szeretnénk megállni, és egy parkolóba egyszerre 5-en szeretnének állni. Az, hogy 50 méterre van 30 üres parkoló, ezt senki nem akarja észrevenni, de így működik ez a dolog. Gondolkodtunk és keressük a megoldást. A Safári utcába építettünk a Szarvas mögött 25 parkolót, hogy a belvárosban autóval érkező munkahelyeken dolgozó kollégáknak legyen parkolási helye. Ezáltal felszabadulna a közvetlen központba mondjuk 25 állandóan foglalt parkoló. Domonyi László elmondta, hogy a munkáltatók sajnálatos módon nem reagáltak Kiskörösváros önkormányzatának azon levelére, melyben a város vezetése arra kérte az üzletek és szolgáltatók alkalmazottait, hogy ők az egésznapos parkolásra a Safári utca szarvasfogadó mögötti részen kifejezetten e célból kialakított parkolót használják, ezzel is biztosítva a parkolás lehetőségét a vásárlóknak, illetve ügyfeleknek. Keressük azokat a gépjárműveket, amik állandóan munkaidőbe állandóra parkolnak a városközpontba. Őket személyesen fogjuk felszólítani, hogy legyen szíves 8 órát, 10 órát ne parkoljon a központba. Építettünk ki neki külön parkolót. Amennyiben a helyzet nem javul, a városvezetés bevezetné azt a megoldást, hogy a Petőfi tér teljes területén maximum 2 óra időintervallumban parkolhasson bárki ingyenesen, a további időszakban pedig díjkötelessé tennék a parkolást. Pusztán azért, mert az a 25-30-40 állandó parkoló, aki dolgozni jár, nem tud 100 métert arrébb menni az autójával, ezért sajnos az egész városnak majd szenvednie kell. Kiemelte, ez még csak egy elképzelés. Első körben szeretnék rábírni az autóvezetőket, hogy ne egész nap parkoljanak a városban. Számos programmal készülnek idén is a 28. kiskörösi szüret és szlovák nemzetiségi napokra, mely szeptember 2-től 4-éig kerül megrendezésre. 28. alkalommal rendezik meg szeptember 2-a és 4-e között a kiskörösi szüret és szlovák nemzetiségi napokat. Szeptember 4-én vasárnap a zárónapon a Petőfi téren reggel 9 órától a német gasztronómiát mutatják be a hegyközség irodája mellett. 10 órától délután 4 óráig hagyományos krumplis és brinzás ételeket kóstolhatnak majd az érdeklődők, hiszen ismét kinyitja kapuit Nyanyicska konyhája. A nagy színpadon délelőtt 10 órakor a Staféta Együttes interaktív gyermekműsorán vehetnek részt, melyen meglepetés vendégek is lesznek. 11 órától Mazsoret parádé, délben jó ebédhez szól a nóta Kottenc Lalival, délután 2 órától pedig szüreti felvonulás lesz a Petőfi úton, melyet élőben közvetítenek majd a Lett falon. 15 óra 15 perckor a Fricska Tánc Együttes műsora, 17 órakor Valmar és 19 óra 30 perckor Follow the Flow koncert lesz a nagy színpadon, amit este 9-kor tűzijáték követ majd. A Bor utcában 16 órától 17 óráig Flamis Péter gitáros műsorán, majd 18 óra 30 perctől 19 óra 30 percig Szabó Ádám harmonikás fellépésén vehetnek részt.
A hétvége során több kísérő program is lesz, mint a légvárak és lábbalhajtós gokartok, megújult Vidámpark a Kópa Bécsi áruház melletti téren, valamint kirakodó vásár a Petőfi téren. Megkezdődött a jegyértékesítés Kálmán Imre leghíresebb operettjének a Marica grófnő című darab kiskörösi debütálására. Az előadás a 28. kiskörösi szüret és szlovák nemzetiségi napok első, azaz pénteki napján lesz megtekinthető, szeptember 2-án a Petőfi téren. Az idén megrendezésre kerülő 28. kiskörösi szüret és szlovák nemzetiségi napokon a hagyományokhoz híven színes programokkal várják az érdeklődőket szeptember első hétvégéjén. Kiskörös Kulturált Egyesület az utóbbi években minden évben a kiskörösi szüret és szlovák nemzetiségi napok keretében szervezett egy-két programelemet. Az idei évben ez egy színházi előadás lesz, amit elhozunk ide a kiskörösieknek. Ez pedig a Marica grófnő nevű közismert operett, ami szeptember 2-án pénteken este 19 óra 30-kor kerül bemutatásra itt a nagy színpad előtt a Petőfi téren. Az elmúlt évek tapasztalatai azt mutatták, hogy a kiskörösi közönség az örök klasszikusokat részesíti előnyben, így került a választás Kálmán Imre leghíresebb operettjére. Nagy sikerű hagyománya volt akár itt a Művelődési Központnak, akár a Petőfi Kulturális Fesztiválon belül a Kiskörös Kulturált Egyesületnek ez a színházi előadás sorozat. Ez rendszeresen teltházas előadásokat hozott, és itt az utóbbi két évben a Covid járvány időszakában sajnos megszakadt ez a jó kis sikeres programsorozat, és már régóta tanakodunk, hogy érdemes lenne ezt újraindítani. A Marica grófnő a Magyar Zenés Színház Társulat közreműködésével áll majd színpadra. A darab azonban nem csak a kiskörösi szüret és szlovák nemzetiségi napok programjainak része, hanem egy különleges színházi programsorozat kezdete is. Három előadásos sorozat indul most az idejében, és ennek a nyitó darabja lesz a Marica grófnő a szüreti napokon. Vélhetően október közepén pedig egy másik, egy Petőfihez kapcsolódó színdarab, illetve novemberben is lesz, ez már a színházterembe bemutatásra kerülő színdarab. A szabadtéren megrendezett operett szeptember 2-án pénteken este 7:30-kor kezdődik, melyre személyesen a kiskörösi Turinform irodában nyitvatartási időben tudnak jegyet venni az érdeklődők. Első alkalommal szervezik meg az augusztusi borzsongás elnevezésű rendezvényt augusztus 13-án szombaton 18 órától az Erdőtelki Tagovoda udvarán. A Kiskörös Erdőtelekért Alapítvány Kiskörös Város önkormányzatának támogatásával először szervezi meg az augusztusi borzsongás elnevezésű eseményt. Régóta volt már tervben, hogy szeretnénk egy közösségépítő programot szervezni. A városban ugye nagyon sok ilyen van, de ezen a külterületen, hogyha lehet ilyet mondani, erdőtelken ilyen még nem volt. Nagyon nagy sikere volt ha jól emlékszem, tavaly vagy tavaly előtti 50 éves erőtelki imaháznak az ünneplésén, és itt kaptuk az ötletet és a felbuzdulást, hogy kellene szervezni egy olyat, ahol mindenki kötetlenül eljöhet. Bár a nyári időben meleg van és sokan nyaralnak, de úgy gondoltuk, hogy még ezt a szüreti fesztiválok időszaka előtte szerettük volna megtartani. A borzsongás részvételi díjhoz kötött, a befolyt összegből ugyanis az alapítványt szeretnék támogatni. Az este folyamán a talpalávalót ifjabb Mózer István és barátai szolgáltatják majd. Nem próbáljunk most még ezt túl bonyolítani, hanem a legalapabbakat próbáljuk biztosítani. Igazából egy zenés estét szeretnénk szervezni, egy kis támogatást szeretnénk gyűjteni az alapítványunk részére, és maga az este ez egy élő zenés és vacsorával ellátott úgynevezett batyus összejövetel lesz, úgyhogy az italt azt mindenki hozza magával, mert büfé az nem lesz. A szervezők bográcsos pörköltel és grillsültekkel készülnek a vendégeknek. Az eseményre folyamatosan lehet jelentkezni. Lesz egy Facebookos poszt, már működik is és megvan osztva, meg lesz egy ilyen írásos plakát, így több helyre kirakva, Turinform iroda és ilyen frekventáltabb helyeken, oda szeretnénk ezeket kihelyezni, és ott vannak megadott telefonszámok, azokat kell felhívni, és ott tudnak személyesen jelentkezni. Első körben végeztünk egy felmérést, egy ilyen Facebookos felmérést, ahol szép számmal jelentkeztek, és ez alapján mertünk komolyabban kicsit így belevágni. A plakáton szereplő, ha hozol, iszol, ha nem, nem hozol,
szomjazol felirat, tehát azt jelenti, hogy az italról mindenkinek magának kell gondoskodnia, de ne felejtsék otthon evőeszközeiket és tányérjaikat sem. Az esemény tehát augusztus 13-án 18 órától az Erdőtelki Tagóvoda udvarán veszi kezdetét. Most pedig nézzük a mai nap híreit, még egyszer röviden. Parkolási gondok vannak a városközpontban. Elkezdődött a jegyértékesítés a Marica grófnőre. Valmar és a Follow the Flow is fellép majd a Szüret és Szlovák Nemzetiségi Napokon. Először szervezik meg az augusztusi borzsongást Erdőtelken. Kedves nézőink, minden munkatársam nevében megköszönöm mai megtisztelő figyelmüket. Legközelebb új összeállítással holnap 19 órakor várjuk Önöket. Aki lemaradt a mai műsorról, az megnézheti az ismétlést ma 21 órakor és holnap reggel 6 órakor. Híreinket továbbá visszanézhetik a www.kiskoros.tv.hu oldalon vagy a közösségi médiában. A híradót követően Naprakész című műsorunk következik, melyben Domonyi László polgármester több témában is tájékoztatja a lakosságot. Ezt követően Heti Ars című műsorunkban Hőgye Kis Gyöngyi énekesnő lesz a vendégünk. Maradjanak velünk továbbra is, és nézzenek minket holnap is. Viszontlátásra!